2014. augusztus 15-én tartotta első közgyűlését az újraalakult Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség Ifjúsági Szövetsége. A gyűlésen elsőként a kezdeményező bizottság beszámolóját hallgatták meg, ezután elfogadásra került az ISZ alapszabályzata, végül a legfontosabb, hogy a megjelent fiatalok megválasztották a szövetség tisztségviselőit. Elnökké választásakor ígéretet tett arra, hogy támogatni fogja az ifjúsági szövetséget. Miért érzi ezt annyira szívügyének? Hát azzal a banális mondattal szeretném kezdeni, az ifjúsági a jövő, hiszen ifjúsági fontos szerepet játszik minden társadalom életében, és ahhoz, hogy az ifjúság belenevelődjön a társadalmi szerepébe, az érdekképviseletbe, olyan ifjúsági szervezetben, amely önszerveződő, amely képvisel az ifjúságnak az érdekeit, és ugyanakkor egyfajta iskola is azok számára, akik később a közéletben szeretnének érvényesülni. Eddig hogyan segítették önök az ifjúsági szövetséget, és hogyan szeretnék továbbra is? Hát támogattuk őket az önszerveződésben, a KMKS Meregszádi székházának bázisán egy megfelelő székházat biztosítottunk számára, mindenfajta infrastruktúrális hátteret megadtuk ahhoz, hogy a szervezet létrejöjjön, és a továbbiakban is szeretnénk segíteni azt, hogy ők saját lábukra álljanak. Pár jó tanácsot mondaná elsősorban a megválasztott elnöknek, illetve a tisztségviselőknek, hogyan lehetnek sikeres szervezet? Hát úgy, hogy sokat kell dolgozni, megfelelő empátiával kell rendelkezni, tehát meg kell érteni a másikat is, és hát fiatalnak kell lenni és maradni. Köszönöm szépen a beszélgetést! Először is szeretnénk gratulálni a kinevezésedhez. Milyen érzéseid vannak ezzel kapcsolatban? Nagyon szépen köszönöm. Vegyes érzések töltenek el. Egyrészt nagyon büszke vagyok a mai napra, hogy a fiatalok el tudtak idejönni, eljöttünk és egyöntetűen véleményt nyilvánítottunk. Ugyanakkor azzal is tisztában vagyok, hogy a neheze az még hátra van, és ezután következik. Minden esetre én azt láttam a jelenlévőkön, hogy mindenki meg fog tenni mindent, tehát ereje teljében, hogy ezek az elképzelések és a szervezet általános célkitűzései ezek megvalósulhassanak. Hogyan szeretnéd összevonni, úgymond újra összeszedni Kárpátalja magyar ifjúságát? Milyen programokat szeretnétek, milyenek a jövőbeli tervek? Nagyon nehéz manapság a fiatalokat megszólítani. Ezt pedagógusként tapasztalom, és ebből adódóan van már némi tapasztalatom ez irányban. 3 alappillérre fektetjük a hangsúlyt, kulturális, sport és hagyományőrző programokat szeretnénk megszervezni Kárpátalján. Ezeknek vegyesen kell, hogy megvalósuljanak, és nagyon fontos, hogy hát a szórakozás sem maradjon ki a fiatalok életéből, tehát megpróbáljuk ezt majd úgy összekovácsolni, hogy szórakozás mellett kulturális értékek is át tudjanak adódni. Milyen anyagi támogatásokra számíthat az ISZ? Anyagias világot élünk, ez biztos. Egyenlőre a KMKS elnökségének az ígéretére tudunk hagyatkozni, tehát a KMKS az támogatja a szervezetet, míg saját lábra nem tud állni. A saját láb alatt azt értem, hogy azok az anyaországi pályázati forrásokat szeretnénk majd lehívni, melyek ez irányban adottak lehetnek. Még akkor egy utolsó kérdés, hogy szerinted lesz-e vonzata, tehát a fiatalok fognak-e csatlakozni a szervezethez? Eddigi tapasztalatok alapján, tehát gondolunk itt az internetes profilra, illetve az általános megkeresésekre, melyek ezen belül érkeztek, mindenképp bizakodóak vagyunk. Tehát vártnál felüli az érdeklődés, nagyon sokan jelezték, hogy mindenképp szeretnének csatlakozni, mindenképp szeretnének helyi csoportot létrehozni, és bármilyen formában támogatni a szervezet munkásságát. Kívánunk hozzá sok sikert, nagyon szépen köszönjük, jó munkát!